Szeretettel köszöntünk benneteket ezen a helyszíni sajtótájékoztatón, amelynek keretében az itt lezajlott fejlesztésekről szeretnénk számot adni. Szigli István, mint a 9-es számú választókörzető önkormányzati képviselője, Bozai István, a Székesfehérvár városgondossága párti ügyvezetőigazgatója, és Tamás karbantartási igazgató számol be arról, hogy mi minden zajlott. Én elsőként ügyvezetőigazgató úrnak adom át a szót. Nem, majd az egészről majd szólok, hogy végülis az út, meg a járda, meg a minden egyéb. Ami most készült el, 2 hete, másfél hete körülbelül, és most arra került véglegesen használatba, a közvilágítást bővítettük ki. Eddig csak a tábláig volt, tehát csak is a belterületen, most pedig ameddig a fehérváriak használják a kerékpárutat, illetve főleg itt az árt kert ingatlanokat nagy tömegben használják a kerékpárosok, gyalogosok, babakocsi.